Szevasztok! Rikári vlog. Korán keltünk, szállunk fel a vonatra, és megyünk jesevezni. Megérkeztünk Győrbe, leszállunk a vonatról, jó román kocsival jöttünk, és megkezdjük akkor a jeseves kalandozásokat. Az első megállási pontunk Ikrény, ugye Győr előtt, vagyis Győr után ez az első állomás, ugye ez már a Gyesebb vonalon, a Győr-Sopron vonalon van, és egy 3 vágányos állomásról beszélünk, itt ahol állok most épp Elsodrási határon belül, ez az átmenő fővágány, emellett van normális peron, és még ezen kívül 2 vágány van. Egyébként van arra egy rakodó is,
Kicsit rázúmolunk, de rakodás nem nagyon szokott lenni, azt hallottam. Ott közben jár ki a tehervonat, úgyhogy azért tudok így az elsodrási határon belül állni, mert most járt ki a teher, ide most nem érkezik 1-2 percig semmi legalább. Ott a rakodó, de nem igen szokott rakodás lenni. És akkor ha itt haladunk a peronon, ugye itt az átmenő fővágány, és ha megnézitek, hogy hol van az elsodrási határ, akkor igen keskeny olyan rész van, ahol lehet közlekedni, amikor itt halad a vonat. És hát például mondjuk egy babakocsival végigjönni, az mondjuk nem egy olyan kellemes dolog, ugye, mert hát ezeken a köveken, vagy betonokon, ami gondolom kábel csatorna lehet, ezeken azért kényelmetlen tolni a babakocsit, ott bent meg ugye veszélyes. Közben itt mondták a feltételes megállási rendet, ezek szerint itt is be lett vezetve. És akkor itt az első vágányon haladva a kapcsolókert mellett megyünk el. Ugye távkezelt a kapcsolókert, ottban a kis dobozokban vannak a motorok. Itt lehet a különböző felső vezetéki kapcsolásokat elvégezni, és látható, hogy van ugyan a második vágány mellett is, de csak ez a nagyon egyszerű murvás peron, úgyhogy igazából lehet személyvonati keresztet csinálni. De mondjuk ha az IC-vel kereszt az a személy, akkor ugye, vagy tehervonattal, akkor az IC-nek vagy a tehervonatnak kell kitérőbe járni, mert hogy nem túl egészséges ugye a személyvonat előtt haladtatni a másik vonatot. És itt van a kis állomásépület, ugye eléggé kihalt, hiszen szolgálat nincs, mivel hogy itt a Győr-Sopron vonal végig köfis, központi forgalomirányítás van, távkezelt, úgyhogy itt helyben nincs vasúti személyzet. De akkor ha már itt vagyunk, egy apró kis körbetekintés, egyébként én nagyon hangulatosnak találom ezt a kis állomást, meg rendben van, tiszta. Itt van a közlekedés biztonsági javító fejlesztés 769 millió forintért. Hogy itt az mit akart, azt nem tudom, de ezek szerint valami történt pár évvel ezelőtt. És akkor hát váróhelyiség, az egy ilyen kicsike van, de utas tájékoztatás az van. És ennyi a kis váróhelyiség, menetrenddel, egy paddal. Oda az eső meg a szél elől be lehet állni, de ugye időbe ki kell állni a peronra, mert ugye a feltételes megállás miatt ugye nem áll meg a vonat. Aztán úgy jár az ember, mint Bence a Máriacelli kisvasúton, ahol még felszállási jelző is van, hát itt ilyen azért nincsen. Ugye ebben a videóban most bejárunk itt a Győr-Sopron-Gyesebb vonalból annyit, amennyit tudunk, amennyi a napba belefér. Hát ugye téli időszak van, november, tehát itt azért rövidek a napok, úgyhogy nem biztos, hogy végigérünk, de majd meglátjuk, hogy meddig jutunk el. Aztán majd, ha lesz rá igény, akkor folytatjuk. Egyébként azt el kell mondani, hogy ha szeretnétek támogatni a csatornát, akkor ezt is megtehetitek. Elsősorban egy like formájában, az nem kerül semmibe, hogyha tetszett a videó, de ugye különböző támogatási lehetőségek, például a csatornatagság rendelkezésre áll, és nagyon köszönöm a csatornatagoknak, akik eddig csatlakoztak, és hónapról hónapra tulajdonképpen támogatják a csatornát ezzel, és igyekszem is a csatornatagoknak előre kitenni videókat. Ugye nyilván senkit nem akarok megfosztani a tartalmaktól, tehát előbb-utóbb minden videó látható, a csatornatagos videók is, de vannak olyan snittek, aminek a feldolgozása tovább tart. Csatornatagok jóval előbb láthatják, illetve hát azok a videók, amik nem aktuálisak, azokat, amiket előre meg tudok vágni, azok a csatornatagoknak előbb fönn vannak, de ne ezzel húzzam az időt, ilyen technikai kérdésekkel és a csatornával kapcsolatos kérdésekkel, hanem tekintsünk akkor
körbe ezen az állomáson, Enesén is. Enese állomás is egy hangulatos kis állomás. Elég kicsike egyébként, összesen 3 vágánya van, és abból csak 2 a vonatfogadó, ugye 1 a raktári vágány. És hát azért csodálkozom, hogy ekkora forgalom egyvágányú pályán és ilyen kis állomásokkal van lebonyolítva, úgyhogy le a kalappal az itteni forgalomirányítás előtt. Ugye köfi van, tehát csornáról kezelik ezeket az állomásokat. E tekintetben hatékonyabb a dolog, mert ugye egy helyről átlátnak mindent, és könnyebb döntéseket hozni, mint amikor több szolgáltatevőnek kéne megegyezni azon, hogy hol van a kereszt. Például most is ugye megkéstek a Cityk, úgyhogy itt több kereszt át volt helyezve. Például itt az előbb spottoltam a 3. vágányon személyvonatot, és egyébként a normál technológia az, hogy ide a 2. bejön a személy, és mögötte a 3. az az átmenő, ott halad a City. Hát most ez nem így volt, mert át lett a kereszt helyezve a City késése miatt. És akkor itt az állomásépület, ott a forgalmi, de hát ugye az le van zárva, hiszen ugye nincs szolgálat, nincs rá szükség a köfi miatt. De belesünk egy kicsit, mintha az előbb láttam volna a bazárnak a sarkát. Oda nézzetek, be tudunk lesni. Hát nem biztos, hogy a telefonnal be tudunk lesni. Ott látszik a Bisbernek a sarka. Hát ugye ez nem úgy van fordítva, hogy kifelé, hogy a bámészkodók láthassák. Az előbb láttam a sorompónak is a dolgait, ahogy zárt le, meg nyílt fel. Hát mindegy, innen épp, hogy csak a sarok látható. Ugye itt felhívják a figyelmünket, hogy vigyázni kell az áthaladó vonatoknál. Ugye itt a vágányokon túl is van egy településrész, és itt szoktak is átjárni emberek, de hát ugye hivatalos átjáró nincs, csak a peronokig. És hát ugye a hangos bemondás is van, és minden vonatot be szoktak mondani, de azért itt a tábla is felhívja a figyelmet a veszélyre. És akkor egy kicsit nézzünk bele itt a dolgokba. Ugye itt van a kapcsolókert, és mellette van itt egy másik oszlop. Ugye lejön egy vezeték, és ott van egy trafó. És egyébként az azt a célt szolgálja, hogy a Bisbernek egy ilyen tartalék áramforrás tulajdonképpen, hogyha a polgári hálózatról valamiért nem kap a Bisber áramot, akkor meg lehet táplálni a felső vezetékről is. Van is itt neki egyébként egy ilyen kapcsolója, ami természetesen le van lakatolva, hogy illetéktelenek ne kapcsolgassák ki meg be. És közben érkezik a vonat, pontosabban haladni fog a City, úgyhogy az áramellátást, a Bisber áramellátását majd a City után folytatjuk. És ugye áthaladt a City, itt egy kis ilyen B+R, és megnézzük, itt az állomás épület oldalában mutatok nektek még egy kis érdekességet, mert van még egy 3. lehetőség is a Bisbernek, hogyha se polgári áramellátás nincs, se felső vezeték, mert mondjuk vágányzár is van, meg ilyenek, akkor innen agregátorral meg lehet táplálni ezen a csatlakozón a berendezést. Úgyhogy a Bisber itt nem fog leállni áramellátási gondok miatt, legalábbis igen kicsi az esélye. Nézzétek meg, milyen jól néz ki ez a kis raktárépület, ilyen nyers kőből van kirakva, és azzal is van leburkolva. És nem is tudom, mintha azt hallottam volna, hogy valami régiségkereskedő volt benne, vagy hát nem tudom miért van így kidekorálva, de nagyon jól néz ki a két ajtaja. Nagyon jó pofa. Ilyen régi bútorok vannak rá festve. És akkor egy nagyon picit körbejárjuk, mert tényleg jól néz ki ez az épület, és elég jó állapotban is van ahhoz képest, hogy ilyen igen használaton kívülinek tűnik. De nagyon jó pofa. Ugye én az ilyen természetes anyagokból épült ilyen raktárépületeket, meg általában az épületeket szeretem. És ez ugye a kő, és szoktak lenni a fa raktárak is, hát azok ugye
nem bírják már ilyen jól, hogyha használaton kívül vannak. Ugye nagyon sok omladozik, meg sokat le is bontottak közülük. Ez a kis kőből épült raktár, ez nagyon jó pofa. És ott van az állomásnak a páratlan oldali kijárata. Ugye ha már szakmázunk is, akkor szakmázunk is egy kicsit, ha már vasutazunk. Itt van ez a nyíl, mondjuk annyira nem szakszerű, de valószínű, hogy régi, hogy ugye űrszelvényben nyúló tárgyra figyelmeztető jel. Ugye itt a tető meg a rakodó benyúlik, de hát ennek ugye elvileg feketének kéne lenni, csak hát én gyanítom, hogy ez valaha fekete volt, csak kifakult. Nézzétek, a jópofa kerek ablakok, de hát ez ugye a vasúti épületeken megszokott, a régi vasúti épületeken. Így a ködös délelőttön, meg a délben is plusz 2 fok lesz a maximum, így az embernek nincs olyan nagy kedve körbetekintőzni, de ha már elutaztunk ilyen messzire, relatíve messzire, akkor körbetekintőzzünk. A Kónyi állomáson vagyunk, és kezdjük a körbetekintést a peron és a rakodó felől. Itt ilyen kis jó kis ilyen retro, ez a modern köves, ilyen kis kút. Hát persze nincs csap, mert hogy ugye itt már fagyveszély van ilyenkor novemberben. Itt is mondják a feltételes megállást. Érdekes, itt a jobb oldali vágány, ugye az egy rakodó, egy csonka vágány, és ugye le van földelve, ki van kapcsolva a felső vezeték, és le van földelve. Ugye hát esetleg, ha ugye villanymozdonnyal szolgálják ki, akkor gondolom bekapcsolják, leszedik a földelést, és bekapcsolják a felső vezetéket, de alapesetben ezek szerint ez itt le van földelve, és van is neki egy ilyen, hát egyrészt ahova fölakasztják a földelőrudat, másrészt meg ide az oszlopra van rá rakva, nem a sínre. És akkor itt is ez a megoldás, ami itt általában a Gyesevnél, legalábbis ezen a szakaszon, hogy az átmenőn van egy rendes peron, és a másikon meg ez a kis gyöngykavicsos dolog. Ugye tulajdonképpen keresztet lehet csinálni, de nem túl kényelmes, hogyha a túloldalra kell a szemét hozni. És akkor nézzük meg az állomás épületet, és ugye itt sincs szolgálat alapesetben, mert hogy ugye köfis végig a vonal. Itt nem olyan régi épület van, hanem itt egy ilyen modernebb, nem is tudom mikor így a 50-es években építettek, 50-es, 60-as években ilyeneket. Egy ilyen kis lapos tetős, modern épület. A szokásos gyeseves órával, meg a gyeseves felirattal. Ugye Kóny, és van benn valaki, de elvileg szolgálat nincs, hát lehet, hogy valami karbantartás vagy egyéb célból. Ugye itt is a B+-szer parkoló, és hát a váróterem egyébként itt az előbb néztem, itt sem működik. Vizuális utastájékoztatás van, de valaha itt volt a váróterem. Itt azért a Gyesevnél nem annyira jellemző állapotok, OSB lap, bezárt váróterem, és valaha volt fűtés is. Ott lehetett jegyet venni, gondolom. Ja nem, mert az a hátsó ablaka, csak az is be van OSB lapozva, gondolom itt lehetett jegyet venni. Első látásra nem túl érdekes ez a vasúti átjáró, ugye egy sima nyílt vonali átjáró, automata sorompó, AS nem látom, hogy hanyas, de igazából itt valaha egy megállóhely volt, Bágyokszovát megállóhely, ami nem is sima megálló volt, hanem megálló rakodóhely. Ott volt szemben egy, hát a régi időkben, amikor sorompó is volt, mármint hogy tekerős sorompó, akkor őrhely is volt, és ott egy őrház, látszik, hogy volt egy őrház is, és megállóhely is volt,
Ott a túloldalon volt a peron, és ha erre elnézünk, hát túl sok nyoma nem látszik, legalábbis a vágányon nem látszik túl sok nyoma, de az látható, hogy itt jobbra van hely, és ha azokat a távolabbi oszlopokat megnézitek, hogy ott egy ilyen oszlopkar lelóg, az tulajdonképpen azért volt, mert hogy azt tartotta a felső vezetéket a rakodóvágány felé, és így a térvilágításon is látszik, hogy látszólag indokolatlan módon, vagy indokolatlanul ezen az oldalon is van térvilágítás. Hát ez azért, mert hogy ugye a rakodót ki lehetett világítani. És ilyen bazalt kockaköves út vezet be a már nem létező rakodó felé. Egyébként azért tudunk ennyi helyen megállni, mert egy kedves nézőm elhozott kocsival, és így bejárunk így elég nagy területet. Ugye vonattal is azért tudnánk közlekedni, mert délelőtt óránként van, most ilyen 11 óra felé van 2 órás lyuk, de egyébként délelőtt óránként van a személyvonat. Aztán utána délután is, csak így dél körül vannak ilyen 1 vagy 2 ilyen lyuk. És most Dörr megállóhelyen vagyunk. Itt villog a fénysorompó, ez egy ilyen kerékpár utas átjáró, valaha itt volt egyébként az útátjáró, de ugye itt az M86-os, meg M85-ös épült, és ugye a itteni helyi utat is átvitték a vasút fölött egy ilyen felüljáróval, de a kerékpár útnak megmaradt egy ilyen átjáró, és ugye valaha itt is volt megállóhely, tulajdonképpen a megállóhely még meg is van. Annyi érdekességet még mondok, hogy tulajdonképpen itt napirenden van a kétvágányúsítás, de ki tudja, hogy mikor fog megvalósulni. Minden esetre az autópályás átvezetést azt úgy építették, hogy elférjen a második vágány is, de most csak egy van, és itt egy peron, de vonatok itt nem állnak meg, ugye nincs is annyira közel itt a település. Hát ide látszódnak a házak, de azért sétálós, és itt a feszített menetrendben valószínű nem is nagyon férne bele, hogy itt megálljanak a személyvonatok. Így is ugye nagyon feszített itt a forgalom, és akkor egy kicsit feljebb sétálunk, és megnézzük az állomás névtáblát is, közben itt jobb oldalon látszódnak a sávos távolságjelző táblák, amik ugye az előjelzőre figyelmeztetnek. És hát tulajdonképpen itt van a szokásos gyeseves zöldsárga felirat, hogy Dörr az állomásnak a neve. És itt is ez a jó, a forgalomhoz képest jó keskeny peron, hogy tulajdonképpen ezen a kis egynyomnyi sávon lehet biztonságosan várakozni és közlekedni. A többi része az már ugye az elsodrási határ, tehát ott, ha jön a vonat, akkor vigyázni kell. Mondtam, ezek a fekete sávos táblák ugye az előjelzőre figyelmeztető sávos távolságjelző táblák. A 3 sáv a 300 méter, a 2 sáv a 200 méter, és ott a távolban látható az előjelző. És azért vannak a fővonalon előjelzők, mert hogy bizony itt nincs térközi közlekedés, tehát nincsenek önműködő térközök, hanem állomás távolságú közlekedésre van a vonal kiépítve. Hát ez tulajdonképpen még tovább rontja ez a helyzet a vonalnak a kapacitását, tehát tényleg nem semmi, hogy
ilyen kiépítésű pályán ilyen nagy forgalom zajlik, bár most pont a délelőtti órákban tehervonatot nem láttunk, csak egyet láttunk elindulni, de azért jelentős teherforgalom is van, és azért személyszállító vonat is sok van, tehát azért a nap nagy részében óránként van személy mindkét irányba, és még plusz óránként City is. És itt a régi útnak a helye, akkor ezek szerint itt volt régen az útátjáró, nem pont ott, ahol most a kerékpár utas van, de hát ez itt teljesen átépült ugye az autópálya építéskor. Itt elment a vonat és nem nyílt fel a sorompó, és mivel itt blokkra nem fog jönni a következő, mint mondtuk, állomás távolság van, azért valószínűleg ez mindjárt zavarba fog menni, sötétre fog kapcsolni. De amíg ez megtörténik, addig egy érdekességet mutatok nektek, hogy itt a környéken az útátjáróknál van egy ilyen kis tábla, ami egy telefonszám található, hogyha bármilyen probléma van, például baleset vagy bármilyen gond az átjáróban, akkor fel lehet hívni a szolgálattevőt, és lehet jelenteni, hogy probléma van, mondjuk ha például jármű akadt el az átjáróban, vagy bármilyen veszélyhelyzet, akkor be lehet telefonálni, és ugye ott van a sorompó azonosítója, hogyha betelefonálnak a szolgáltatónak, akkor egyből ezt fogja kérdezni, hogy ott a tábla jobb alsó sarkában melyik sorompóról van szó, hiszen Csornáról az egész vonalat irányítják, és akkor be lehet azonosítani, hogy hol van a probléma, és hatásosan lehet intézkedni. Ugye ilyenkor fontos, hogyha ugye polgári személy jelenti be a bármilyen eseményt, akkor tudja mondani, hogy hol történt, és ez a beazonosításban lehetnek problémák. Hát a Storytime, nekem volt olyan esetem annó, még vasutas koromban, hogy sajnálatos gázolás esetén, ugye, hát mi csak onnan tudtuk a sorompót, hogy ugye AS hanyas, ugye a sorompónak a száma, ugye a vasúti száma. Na most mégis nyílik a sorompó. Ugye meglátjuk, hogy mi történik. Fölnyílt a sorompó, így utólag. Hát akkor ez érdekes, nem ment zavarba. Nem tudom, hogy mi lehet itt a jelenségnek a hátterében. Minden esetre, ugye amikor a hatóságokat értesítettük, akkor volt olyan, hogy nem találtak oda a mentők meg a rendőrök az adott sorompóhoz, mert így próbáltam elmagyarázni, hogy kell oda menni, de minden áron például a mentő diszpécser az utcaházszámot kért tőlem, és nem értette meg, hogy lakott területen kívül van az esemény, és akkor még ott veszekedett velem, hogy én ne szórakozzak vele, meg izé. Hát mondom, köszönöm szépen, halálos gázolásnál az ember nem szeret szórakozni. Aztán végül annál az esetnél mentőhelikoptert küldtek ki, és az is nem a sorompónál szállt le, hanem az állomáson. Így ültem az irodában, és egyszer csak így rezeg az egész épület, mondom, mi van, hát leszállt az állomás mögött a mentőhelikopter, hogy itt van a baleset. Mert láttak ott állni egy vonatot, mert ugye a személyvonatot nem lehetett kiküldeni, mert ugye foglalt volt a pálya, és azt hitték, hogy tehát, hogy voltak itt azért ilyen események, meg érdekességek ebből kifolyólag. Hát nyilván az ilyen részét ez nem oldja meg, de az olyan részét megoldja, hogy ha valami gond van, akkor tényleg a vasutat lehet értesíteni. Kijöttünk egy kicsit a nyílt vonalra, és megmutatok nektek egy fázis határt. Ilyen felsővezetékes dolgokkal nem nagyon szoktunk foglalkozni. Ugye ott a felsővezeték, a munkavezeték, és ha látjátok, van egy ilyen szánkós dolog, meg ott mellette még egy. Ugye a különböző felsővezeték szakaszok, azok hát szakaszokra van osztva, és más-más áramkörről, más-más fázisról vannak, valamikor ugyanarról az alállomásról, de másik fázisról vannak táplálva, és hát ugye a két fázis között elég nagy feszültségkülönbség van. Ugye 25 kg volt, de ha a két fázis között nézzük, ez valami 30 valamennyi, most nem fogom kiszámolni. Minden esetre úgy történik ennek az elkülönítése, hogy ugye ott van az egyik áramkör, van ez a szánkó, ugye középen az szigetelt, tehát az tulajdonképpen valami porcelán, vagy ilyesmi. És van a másik, és a kettő közötti az a nagyon rövid vezetékszakasz, az le is van földelve, hogy biztosan ne tudjon áthúzni. És ugye a fázis határnál a
Ha az áramszedőt nem is kell lehúzni, de a főmegszakítót ki kell kapcsolni, ugye ez egy ilyen biztonsági előírás. És akkor ha lenézünk az oszlopra, itt vannak ami ott a szigetelő fölött fölfelé áll, az a kis vékony pöcök, az tulajdonképpen egy kapcsoló, egy ilyen késes kapcsoló, ha jól tudom, úgy nevezik. És ugye itt különböző átszakaszolásokat lehet végezni. A két áramkört itt össze lehetne szakaszolni, ugye szükség esetén. Hogyha például valamilyen műszaki hiba vagy bármi miatt mégiscsak erről az áramkörről kéne a szomszédost is táplálni. És itt a másik oszlopon pedig be van kapcsolva a kapcsoló, mert hogy ugye a vonal erről a tápvezetékről van, itt ami az oszlop tetején megy, erről van betáplálva. És ha megnézitek, ez egy igen korszerű megoldás. Ugye itt ilyen motoros meghajtásúak ezek a kapcsolók, ugye ebben vannak a motorok. Ha ilyen helyen jártok, ne próbáljátok meg kinyitni, mert azonnal beriaszt a központba, és ne is próbáljatok meg a felső vezeték közelébe menni, mert 25 kg volt, az viszonylag távolról is már át tud húzni. És ugye itt nem kézzel kapcsolgatnak, hanem távvezérléssel, és egyébként ott van neki egy vezérlője. Érdekes, hogy van egy ilyen lecsapolás egy kis trafóval, nem is tudom hol van az a trafó, valahol ott fönt, ami meg tudja táplálni, illetve azt táplálja azt a vezérlőt, de van benne egy kis akkumulátor is, úgyhogy ha itt valamilyen zárlat van és át kell kapcsolgatni, akkor nem csak azon múlik, hogy lehet-e kapcsolni, hogy itt lejön-e a feszültség, hanem van benne akkumulátor is. Ha már itt jártunk Csornán keresztül és kocsival, akkor megmutatom ezt itt az egyik körforgalomban. Egy nagy Rubik kocka van kiállítva, és amire büszkék vagyunk, ugye a Rubik kocka, és a másik, amire büszkék lehetünk, hogy a 56-ban a nagy elnyomó szovjet hadsereggel szemben próbáltunk kitörni, és ez egy 56-os emlékmű. Ugye az nem volt olyan sikeres 56, mint a Rubik kocka, de hát ilyen a történelem. Ugye nem olyan régen volt október 23-a, és még kevésbé régen november 4-e, úgyhogy elég sok koszorú van itt az 56-os emlékmű előtt. Most ugrottunk egyet, és tovább jöttünk Kapuvárra, és itt egy kis kisvasút nyomokat fogunk keresni, aztán körbe fogunk tekinteni a vasútállomáson is. Ugyanis itt az állomásnak a Sopron felőli végén volt valaha az átrakó, és ha itt megfordulunk, akkor pár éve még itt az útban benne volt, az út szélén látszott a vágány, de azóta felújították az utat, ugyanis itt keresztül haladt a kisvasút vágánya az úton. Közben jól körülnézünk, de nem jön semmi, áthaladunk. És tulajdonképpen itt valahol, ahol az oszlop van, itt keresztezte is régen az utat, és ez a telephely most valami bútoros cégnek a telephelye, de valaha ez volt a kisvasútnak a depója. És hát 70-es években megszűnt, és itt némi nyoma van annak, hogy itt valaha kisvasút volt. Egyébként régi képekről fel lehet ismerni, közben jön a busz. Régi képekről fel lehet ismerni az épületeket, de ha megnézitek, itt a sínanyagból, a kis sinekből van a kerítés megcsinálva. És egyébként a Hanságot járta be ez a kisvasút, nagyon sok ága volt, és ezzel lehetett a Hanyi mocsárban közlekedni. Egyébként errefelé menekültek az emberek, akik elhagyták az országot 56-ban, úgyhogy ennek mindjárt megnézzük, van egy emlékműve, vagy emléktáblája. Ugye ott szemben az ex-kisvasúti telephely, óriási parkoló,
Hát többek között P+R, a raktár, az áruraktár, és ha tovább haladunk, közben fölveszük, érkezik a City Budapest felől. És akkor megnézzük itt az állomást. Itt van bal oldalon egy emléktábla, egyébként itt a buszoknak egy része, amik itt a környező településekre mennek, azok bejönnek ide az állomásra is, és részben csatlakoznak a vonatokhoz, és itt át lehet ugye szállni, kvázi intermodális csomópont, de olyan nagy forgalom nincs, tehát egy busz megállóval meg van oldva. És itt van egy kis vágánydarab, keskeny nyomközű, és ez tulajdonképpen egy emlékhelye annak, hogy itt a kisvasút vonalán keresztül is tartott ez a menekülés, amikor az emberek ugye ezrével hagyták el az országot 56 után. Hát itt nincs ugye a teljes hálózat feltüntetve, csak ami ezekben az eseményekben releváns. És akkor a City az kijár, azt már nem tudjuk felvenni. De egy kicsit körbe tekintünk az állomáson. Egyébként az állomásépület nagyon szépen fel van újítva, de rövidesen azt mondják, hogy az állomási vágányhálózat is át lesz építve. Pont jönnek az utasok, őket nem akartam felvenni. És tulajdonképpen most még ez a gyöngykavicsos peron, meg ilyenek vannak. Hát a nagy peron azért az betonelemekből van, de egyébként itt ez a gyöngykavicsos történet van. És ezekkel a keskeny peronokkal. És itt állítólag az a terv, hogy itt a második vágányba belebontanak, és ott egy kicsit más lesz a vágányhálózat is, és ott az első és a harmadik vágány lesz a vonatfogadó, ha minden igaz, és ott közötte egy szép, nagy, széles peron lesz. Úgyhogy ez hírlik, hogy jövőre ez meg fog történni, és akkor, ha már így van, akkor előtte vegyük föl itt a jelenlegi állapotokat. Itt egy osztatott tehervonat, üres, konténeres, ott török, itt meg ilyen francia, meg mindenféle kocsikkal. Ott ment az előbb a City Sopron felé, és akkor egy kicsit rátekintünk az állomásra, az állomás épületre. Hát egy tipik vasúti épület, de azért föl van újítva, tehát nagyon szépen fel van újítva. Itt nem az a gyeseves óra van, viszont be tudunk itt tekinteni egy kicsit hol is volt, a forgalmiba. Mert hogy itt viszont a másik állomáson már nem emlékszem melyiken, ott nem látszott, de itt viszont kilátszik a bazár. Oda nézzetek! Ott a kis dominópult, de hát nem ül bent senki, hiszen központi forgalomirányításra berendezett a vonal, de például ott a vörös sávot, a kis piros-vörös lámpákkal látjátok a foglalt negyedik vágányt, ugye mindenféle visszajelentő fény működik, és igazából a helyi kapcsolót ki lehetne adni, hogyha szükség lenne rá. De hát ugye csornáról kezelik az állomást, és akkor elmegyünk még erre hátrafelé, mert hogy itt egyrészt emléktáblák is vannak, másrészt a kisvasútnak is van egy kisebb emlékhelye. Ugye itt több történelmi eseménynek az emléktáblája, például elsőként a holokausztnak, ugye a rábaközi zsidóság deportálásának az emlékére. Többek között 56-nak, hogy ugye amit az előbb is emlegettünk, hogy erre menekültek sokan az országból.
akik úgy érezték, hogy el kell hagyni a hazát. Ez pedig magának a Győr-Sopron vasútvonalnak a 140 éves jubileumára állították 2016-ban. És ha itt tovább megyünk, akkor ott látszik egy víztorony egyrészt. Ennek egy nagyon szép favoritása volt, de hát bizony belebontottak, állítólag aztán le lett állítva a bontás, és állítólag kötelezték a kivitelezőt, hogy állítsák helyre, ott körbe is van kordonozva. Úgyhogy állítólag majd helyre kell állítani, mert ezek szerint valamiféle védettség alatt állt ez a víztorony. Most így elég csúnya az a nagy beton tartály. És itt pedig egy kis icipici emlékhely található a vasútnak és a kisvasútnak. Ugye ott a küllős nagyvasúti normál nyomtávú kerékpár, és előtte pedig össze lehet hasonlítani a 760-assal. Hát nem is tudom, hogy érzékeltessem, mert innen egyformának tűnik. Hát oldalról látszik, hogy egyrészt kisebb, és a nyomtávot azt talán innen jobban fogjuk látni a nagy felől. Látjátok, hogy sokkal kisebb. Ott a súlyzó. Hát nem tudom sajnos megemelni. Egyszer se tudom kinyomni. Átjöttünk Csornára, itt egész komoly forgalom szokott lenni, egyébként személyvonatos vágány tulajdonképpen csak 3,5 van. És itt bejött a szombathelyi, meg a hegyesi vonat éppen, mi meg majd egy személlyel fogunk Győr felé távozni. És akkor én itt a két gyeseves flirttel lezárom ezt a gyeseves kirándulást, most hát kis kihagyással ugye eljutottunk Kapuvárig. Ugye Kapuvárra azért szerettem volna és azért eljutni, és azért is mentünk el, hogy mivel hogy ott várható ez az átépítés, és akkor megnézzük a mostani állapotokat. Aztán, hogyha szeretnétek, hogy folytassuk ezt a kirándulást, közben ott jár ki Szombathely felé a flirt, ha szeretnétek, hogy folytassuk ezt a kirándulást, akkor írjátok meg itt a komment szekcióban, és valamikor fogunk még jönni errefelé, itt a zöld-sárga vidékre, Nyugat-Magyarországra. Úgyhogy én most megköszönöm a figyelmeteket. Rikári voltam itt a Gyeseországból. Sziasztok! Csüssz!